hogy ő szereti Layla, szóval Layla szív. Én azt gondolom. Mert az igazi, annak ott van az Animals PM. Szóval abban a klánban van. Értem, vágom. Pusztál a másikest. $108 HP. Kösz. Így bazd meg, kilőttek. És lekem. Nem baj, szép volt. Kempelt a kecsed? Lekempelt oda ajtó mögé. Te most melyik vegyeték közül, aki most beszélt hozzám? Én? Aha. Én CT vagyok. Tényleg melyik? No question, no. Hagyjátok őt a bombát, szerencsétlenek. Csön. Leteszik a bombát, azt elfutnak nyomorégok. Östatod van amúgy. Te meg nem hallottad, hogy évek meg akartál késeni, de onnan nem leszek biztostalan. Hallottam, hogy ezt csak nem tudtam honnan. Merre vannak a tét? Egyet láttam, Bim. Nézzétek már, de azt pancserget, nem látjátok, hogy rövid bent van? Úristen, milyen csapatban vagyok. Igazad van. Nem bírta előni a gyereket úgy, hogy bomba volt a kezében. Én ilyenekkel vagyok egy csapatban. Layla előre ment volna. Nem De tudom, proaktív. múlik, hogy lősze vagy nem. Amúgy igen. Srácok, melyikötöknél van a bomba? Nem nálam. Тут русские есть? А? Ёба. What? Puszol. Itt volt van. Hogy baj már, kussoljál már. Puszol. Az igen AK-26. Kusszol. Milyen 26? AK-26. Jaj, de talán az nem egy. A Ricsi forró. Well, there's a will, there's a ring, kind of beautiful. Tud inkább betennétek a kis blubba szól bulibáról. Hogy basznák ki anyádnak a száját? Kitette a bulibárót. Kapcsold már ki ezt a Hogy szart. basznák ki anyádnak a száját? Mutatjátok le, végigkelésben mutatjátok le. No questions, hogy átjött? Hát már nem tudom mióta itt vagyok, már vagy 2 kör óta átjöttem hozzád. Ez jó hír, hogy itt vagy. Eltetszik. Én lemutoltam. Valami Cségó! Adjak neked egy appot? Nekem adhat. Nem kap. Hívesen cségózok. Te farhad. Nem, amiben megvettem. Kapcsoljátok már ki ezt a szart, Gessi! Hallod, Gófi? Nyomd meg az eszképet, és ott van player list, és ott keresünk az ember nevét. Oh my god! Oh! Kapcsolod már ki, nem hallok semmit. Azt bazd. mondja, oh my god, oh. Na végre. Oh! Nem, biztos, hogy dögölje meg. Én már rég lemutoltam. Kit érdekel? Na megint egy nyomorék, te. Ham.
Nem, amúgy a Cségó sokkal jobb, mint ez a szar. Hát a... Végül is... Én Fegyver. még azon jártok csapos, ki vannak, kagos idejött már. A régebben, amikor még meg volt a Cségó, akkor én így... ugye granyóztam, granyóztam, aztán kezdtől társam is meghat, aztán... Thank you 30 perc van, bár igazából az nem... Az egyhetes bannokat miért kapod? Szopjátok le hátból anyátokat. A fejbe lőtt. Mi? Te? Anyádat is leszopnám, te! Nem csak nem. Te! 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 Most már sok lett rajta a csaló. Sokkal adatnak.